Az eszeveszett Benelux túra nem jöhetett volna létre a Continental nélkül, ami hidegben, melegben is az úton tart, ráadásul most még promóció is van, garantált értékes ajándékkal. Na és a Regensburg, a Benelux túra második napján, és még meg sem érkeztünk Beneluxiába, de ma megfogunk. A reggelink egyébként pompásan sikerült az otthonról hozott vackokkal, most pedig beugrunk az autóba, és utazunk körülbelül 3 órát, amíg meg nem érkezünk a világ egyik legizgalmasabb közlekedési múzeumába, és meg nem nézzük a Concordokat, 244-eseket és hasonlókat. Ferrari F40-es is van. Mi minden történik? Hát figyelj, én paráztam, amikor eljöttünk mellett. Tehát ilyenkor van az, hogy beszorulsz, és akkor se tőlem, se hozzád. Addig, ameddig meg nem láttam a tűzoltókészüléket. Ott elbizonytalanodtam, hogy ez direkt van-e, vagy fatális véletlen. Direkt, ez ilyen ráijesztés, tudod, hogy vezess óvatosan. Na, gyors kaja, aztán Tupoljev. Tupoljev, 124. 144. 138. 144. 154. 40. Ja, most te már nem rám licitálsz, hanem folyton egyhez kötöd. Nem arról szólt, hogy én nyerjek. Ja! Oda néz! A Concord, az Air France Concordja. Honnan tudod, hogy ez az Air France Concord? Hát, mert a hátuljából rá van rakva. 529, köszönöm. Mert Németországban még tudják, hogy mi a jó kaja. Big tasty. Csak ki kell belőle szedni ezt a hülye békönt, amit beraknak. Miért? Mert nem jó hozzá a békön. Aha, nem tudom. A hamburger zabáláson megkímélünk titeket, úgyhogy jelentkezünk a múzeumból. Na, és mi van itt egyből a bejárat mellett? Egy malévgép. Tupoljev, ez is, de nem akármelyik, hanem a malév kötelékébe tartozott Tupoljev, de ami igazán érdekel minket, az meg itt van. A 244-es, mögötte pedig a Concord. És ami tök jó ebben a múzeumban az az, hogy még a világ legtöbb helyén sunnyogva, bocsájtott kérve kell forgatnunk egy-egy helyszínről, hogy bemutassuk azt nektek. Itt ki van írva a weblapon, hogy mindenkinek örülnek. Nyugodtan jöjjünk tripoddal, jöjjünk amivel akarunk, forgassunk amiről akarunk, és töltsük fel, ahova akarjuk. Úgyhogy már is szeretjük őket. Amúgy 21 euró a belépő, és ezért cserébe megnézhettek egy csomó autót, repülőt, és mindenféle közlekedési eszközt. Bár egy ilyen dragstert mennyire lehet közlekedési eszköznek nevezni, azt nem tudom. Figyelj, ez ijesztően nagy, most elnéztem az egyik végébe, és nem látom. És micsoda korvettek! Nézd, itt az egész korvett család. Mondjuk Magyarországon is van egy ilyen autós múzeum. Igen, tudom. Kiskörösön. Kiskörösön, igen, igen. És ott is van Stingray. És mi meg forgattunk ott is. Az meg ott a NASCAR! Magángyűjtemény. Ez egy tök magángyűjtemény. Gondolom először vett valaki egy mi. Igen? Igen. Egy korvettet, és akkor arra gondolt, hogy akkor miért rendezni már egy teljes afrikai hadtestet mellé. Szóval egy kis háttér, a Szinszhelmi Technológiai Múzeum 2004-ben nyílt, és ez egy magángyűjtemény, méghozzá egy hatalmas magángyűjtemény, ahol összesen 3000 izé van, és bigyó, és ebbe tényleg bármi beletartozhat. A gőzmozdonytól a repülőgépen át, egészen az ilyen kis páncélos járművekig, sőt, Forma 1-es autók is vannak mindenfelé, 50.000 négyzetméteren, és ha valaki mozizni szeretne, akkor azt is megteheti, mert hogy van egy 22x27 méteres IMAX mozi ide bent. Nézd, Harrison Ford! Gyere ki! Mit csinálsz ott? Most láttuk egy életemben először. Mit, egy Messerschmittet? Egy Messerschmitt, egy BF-109E. BF-109G, bocsánat. Te honnan tudsz együtt a Messerschmittekről, és miért? És a legszebb dolog, amit ember valaha alkotott. Monica Bellucci! Jobbra.
Hát ezt nem hiszem el. És ott egy helikopter is. Szóval a kiállítás legizgalmasabb tárgya nyilvánvalóan ez a Concorde itt mögöttünk. Egyike annak a 14-nek, ami a valaha repült légitársaság kötelékében, ez pont az Air France-nál. És 1976 áprilisában adták át, és 1976 szeptemberében, tudtad-e Robi, hogy ez az egy darab gép 76 szeptemberében körbe repülte az egész földbolygót, 45 000 kilométert tett meg, promóciós célokat szolgálva, és mindezt másfél nap alatt megtette. Néhányszor lesz át, de másfél nap alatt körbe repült, és hát 2003 óta van itt, amióta ugye a Concorde-okat kivonták a forgalomból. Erről az egy példányra azt is lehet tudni, hogy összesen olyan 15 000 órát repült, ami ez nagyságrend... Hát ez semmi, ez hát nulla. Az, osszad el, az 600 valamennyi nap egyfolytában a levegőbe leszállás nélkül, az sok. Az, hogy ez egy magángyűjtemény, arról beszéltünk az előbb, és ugye itt tökre fel tudom fogni, hogy veszek egy, mit tudom én, egy ilyen tankot, meg egy olyan jelmezt. Hogy veszel egy Concorde-ot? Hogy élhet meg egy Concorde-ot a használt piacon? Hát nem tudom, de újonnan ugye egy fontért adták. Igen. Valószínűleg onnan nem volt sokkal több használta se, ugye? Hát, de lehetséges, mert hogy... Na, erről egy kicsit később mesélek, de jó. Ugye... De elmondom most, mert igazságtalanság éri a Concorde-ot. Szóval, hogy ugye elkezdték fejleszteni rettenetesen sok pénzből a britek meg a franciák együtt, és maga a repülőgép neve is ugye azt jelenti, hogy egyetértés. És hogy ez a két nemzet végre egyetért egymásban valamivel, és kifejlesztik a legcsodálatosabb, legpompásabb tárgyat, amit az emberiség valaha alkotott. És hát menet közben ugye jött olajválság, meg megváltoztak a felhasználói szokások, és akkor kiderült, hogy igazából amennyit ez fogyasztani fog, ami 4-5-ször annyi, mint a 747-es egy utasra vetítve, vagy még többször, az nem lesz kigazdálkodható. És eleinte volt egy csomó jelentkező ezekre a gépekre, aztán szépen lassan visszamondta mindenki, és akkor a gyártó az dönthetett volna úgy egy ponton, hogy akkor most abba hagyja a fejlesztést, mert úgyse lesz egyetlen vevője se, viszont ekkor lépett életbe az a hatás, amit azóta Concorde hatásnak neveznek, pont a repülőgépek miatt, hogy már annyi pénzt öltél bele, hogy tudod, hogy sose fogsz vele semennyit se nyerni, de még beleköltesz, hogyha már ennyit dolgoztál akkor vele. Legyen kész. És ugye senki sem akarta megvenni ezt a csodálatos gépet, mert hogy úgyse lehet gazdaságosan üzemeltetni, de mindenki tévedett, mert hogy egy fontért megkapták az Air France az egyik hetest, a British Airways meg a másik 7 darabot, és ez a 14 darab repülőgép írtózatos hasznot hozott ennek a két légitársaságnak. Na tehát, jó, de 7 fontba került az egyiknek, meg 7 Jó, ebben tök igazad van, viszont ha ezt félreteszed, és fizettek volna érte normális összeget, még akkor is bőségesen kitermelte volna az árat, mert ezek rendkívül rentábilis gépek lettek végül. Az a lényeg, hogy bármennyit is fogyasztott, egy repülőjegy, az körülbelül ilyen 1-2 millió forintba került erre akkor. A gépre. Akkor? Hát 2003-ban. Most ha az felszorsz az inflációval, akkor mondjuk 2-4 millió forintról beszélhetünk most. És hogy majdnem mindig tele volt, tehát elkeltek a jegyárak egész egyszerűen azért, mert mondjuk fogod magad, beszállsz Párizsban a gépbe, és elindulsz New Yorkba, és 8 órát utazol, és ehhez képest meg felszállsz erre, és ott vagy 3,5 óra alatt. De hogy előbb, mint hogy elindultál. És volt ilyen, hogy reggel 7-kor felszálltál, és ottani idő szerint meg reggel 6-kor leszálltál, tehát hogy simán meg tudtál reggelizni Párizsban. Felszállt a repülőgépre, és még az irodák reggeli nyitása előtt ott voltál New Yorkban. Szóval csodálatosnak! Hogy mit érzel ebbe benne, valószínű semmit, ugye? Szóval a repülőgépeknek a nagy része az úgy van beállítva, hogy a belső nyomás az kb. 1800-2400 méternek feleljen meg, viszont ezt 1800-ra hangolták, tehát egy viszonylag alacsony magasságra lett belőve, hogy komfortosan tudjál utazni. Hogy nem csökken a nyomás, jobban érzed az ízeket, ha van légnyomásban, tehát hogy annak ellenére, hogy ez nem 10.000 méterre repült, mint az összes többi repülő, hanem 18.000 méteren. Úgyhogy saját légifolyosója volt, ami azt jelentette, hogy csak a Concorde repült, senki más. Hát meg nem és emiatt nem kellett senkihez se alkalmazkodnia, mert 8 kilométerre a többi gép fölött repült, és hát nyilvánvalóan ugye minél kisebb a nyomás odakint, annál nehezebb megoldani azt, hogy odabent meg legyen, de ezek megoldották az 1800 méteres belső nyomást. De tehát akkor mindenre gondoltak. Akkor ő úgy tudta ezt a maximális sebességet, hogy volt erős hajtóműve, cserébe ugye kisebb légellenállásba kellett neki repülni, ugye? Igen, pontosan. Viszont ez az egyetlen olyan polgári repülőgép, ami
tartósra repült, és volt rajta utánégető. A 244-esen Jézus is volt, viszont ez utánégetővel érte el a sebességet, hát eleve ugye? Tehát, hogy az van, hogy ugye a kialakítása az tökéletesen megfelel a szuperszónikus repülésnek, de semmi másnak. Tehát például felszállni is alig tudott, mert hogy olyan a szárny kialakítása, hogy valami 330 km/h-ra kellett gyorsulnia, ahhoz, hogy ezekkel a szárnyakkal fel tudjon szállni, de nem csak a gyorsulás volt az érdekes, meg a sebesség, hanem hogy milyen szöget kellett bezárnia a földdel, ahhoz, hogy ő fel tudjon repülni, és egy ilyen nagyon-nagyon meredek szögben kellett repülnie, és látod azokat a kis kerekeket ott hátul? Az ja, azért volt, mert a segge is leért. És hát ez a dupla delta szárny kialakítás is pont azt a célt szolgálta, hogy szuperszónikus sebességgel tudjon repülni, igen, nagy magasságban, viszont hát amit még lehetett volna odabent érezni, hogy több mint 100 fokos volt a géptörzs, tehát hogy akkora volt a súrlódás, hogy valami... Szóval, hogy 127 fokra tudott melegedni az alumínium szerkezet ezzel a nagy sebességgel, és valójában a végsebességet, ezt a kétszeres hangsebességet nem az határozta meg, hogy a Rolls-Royce hajtóművek mire voltak képesek, hanem az, hogy a repülőgép hogyan nem olvadt szét, meg hogyan nem volt szerkezeti károsodása. És ez a sebesség, ez kb. Pont kijelölte egyébként azt, amit még bírt a repülőgép, és szóval, hogy még durvább kontextusba helyezzük az ő sebességét, egyszer kevesebb, mint 3 óra alatt repült át az Atlanti-óceánt New Yorkból, talán Londonban vagy Párizsban ment, ez igazából tök mindegy, és ami 2 óra 56 perc alatt sikerült. Utasokkal, aha, utas. Hát, kapott egy kis átszeret. Mert egyébként az a lényeg, hogy ebben nagyon sok utas nem fért, meg nagyon sok csomag 100. sem, mert hogy üzemanyag kellett bele baromi sok, ugye, hiszen azt égette rendesen. Méltatlan lenne a helyzet, hogyha nem szólnál semmit erről a... Igen. Az unokatestvéréről. Arról nem beszélünk. De miért? Hát elhallgatjuk. Igen? Nem fogok beszélni arról, és csak még annyi mindent akarok mondani a Concordról, de utána átmegyünk a Tupoljevhez. Egyébként, hogy ugye 2003-ban kivonták a Concordokat, majd elmondom azt is, hogy miért, és hogy beszéltük, hogy ez például 15 000 repült órát repült, ami 600 valamennyi nap a levegőben, szóval úgy tervezték a géptestet, hogy 45 000 repült órát is simán bírjon, ami azt jelenti, hogy az mennyi, az 6 év egyfolytában a levegőben, egyrészt, másrészt meg majdnem 30 évig üzemeltek, és annyi időt repültek ennyit, tehát hogy még 60 év lett volna bennük. És most bent vagyunk a Concordban. Hát ezt nem hiszem el. És ez mászni kell fölfelé. Ugye ami a durva, hogy ezért a rengeteg pénzért azért olyan nagy kényelmet nem kaptál, mert hogy az ülések azok kb. Akkorák és annyi helyet adnak, mint egy turista osztályon. És hát kicsit ez is azért gyengítette a Concord pozícióit a 2000-es években, hogy a gazdag emberek rájöttek arra, hogy nem gyorsan akarnak odaérni valahova, hanem baromi kényelmes, inkább lassan. És egy hagyományos légitársaság első osztályán ugye elfekve mondjuk egy éjszaka alatt átrepüljenek az óceán fölött, és közben kaviárt meg pezsgőt kapjanak, bár kaviár meg pezsgő itt is volt. Itt is volt? Volt minden. Megjutottál. Mint a búcsúban. És ami még érdekes, hogy elkezdték matekozni azt, hogy ugye nagyon magasra repül a gép, és az ionizáló sugárzás az abban a magasságban sokkal nagyobb, mint 10.000 méteren a többi gép repül, és hát féltek is attól, hogy sokkal nagyobb lesz a bőrrák kialakulásának, meg egyéb ráktípusok kialakulásának a kockázata az utasok körében, mint bárkiné máshol, de aztán kimatekozták azt, hogy ez azért nem igaz, mert hogy oké, hogy nagyobb a sugárzás, de sokkal rövidebb ideig kell azt elviselni, hogy nem 8 órán keresztül nyert, hanem 3,5 órán keresztül. Ezzel együtt is, amikor erősebb naptevékenységet észleltek, akkor 18.000-ről levitték 14.000-re a repülőgép útját. Ez nem megnyugtató számomra, illetve azt nézem, hogy a pilóták számára lehetett mennyire nem megnyugtató, hiszen ők így is úgyis fenn voltak. Nézd csak, itt van a menüje, hogy ő mit tud kapni. Van homársaláta, nagymamának az almáival, aztán van konfitált, én nem tudom mi, aztán van, hát jókat evett, hölgyem, és nézd, itt mutatja, hogy a hangsebesség kétszeresével repül. Egyébként nem is 2 óra 56 perc volt, hanem 2 óra 52 perc volt a rekord. Most javítottam magamat, és Londonba repült a gép. Ez fontos volt elmondani, igen? Honnan? Párizsból, mert akkor nem annyira. New Yorkból. Figyelj, azt nem tudom amellett észrevétlenül elmenni, hogy ugye... Hogy a folyosó milyen széles? Hogy a folyosó, hol menned kéne, az milyen széles. Ugye, hogyha ezt így megpróbáljuk, én nem férek itt el.
Hát ezért nem voltál soha a büdös életben légiutas kísérő a Concordon. Ez ott itt a búslakodó. Nézd! Itt a mosdó. Hát ez sem volt, tehát ugye full műanyag az egész, ez sem volt túl csicsázva. És volt humoruk itt a kiejtőszerzőjének, mert egy srác bennül letolgatjával, bocsánat. Na, és nézd, itt most kitapasztalható, hogy pontosan mekkora hely is volt a folyosón, azért el lehet itt férni. Hát én ezt ismerem. Mert a Flight Simben egy csomót repültem a Concordot, megvettem, egy csomó pénzt fizettem azért, hogy legyen egy saját Concordom, és most van. De a Concord nem csak baromi gyors volt, és a baromi gyorsat úgy kell érteni, hogy a legnagyobb sebesség, amit valaha elértek vele, az 2394 km/h, hanem nagyon-nagyon megbízható is, hiszen 25 évig repült egyetlen baleset nélkül, és így aztán egészen az első balesetéig ez volt a legmegbízhatóbb utasszállító repülőgép a világon. Aztán 2000 nyarán az egyik Concord felszállás közben átment egy fémdarabon, ami egy előtte felszálló repülőgépből maradt a futópályán, és az szétszakította a gumikat, amik ugye nagy sebességgel pörögtek, hiszen ugye hatalmas sebességet kell elérni a felszálláshoz, és ezek a szétszakadó gumidarabok nekicsapódtak a szárnak, és több helyen átlukasztották azt, elkezdett szivárogni az üzemanyag, szikra is keletkezett, mert vezetékeket is átszakított ez a rengeteg gumi, és hát ez aztán berobbantotta az üzemanyagot, és így zuhant le az egyetlen Concord, ami valaha lezuhant, viszont ezután sokaknak elment a bizalmuk a típusban, amit ki is vontak egy időre a forgalomból, aztán átalakították, megerősítették a szárnyakat, hogyha valaha hasonló történhetne, akkor az happy end-del végződjön, és ne pedig úgy, mint a 2000 nyarán az az eset. De több minden is történt akkoriban, ugye volt 2001. szeptember 11-e, ami elvette az emberek kedvét a repüléstől, aztán válságok jöttek, és így hát ez tulajdonképpen mindezek együtt nyírták ki a típust, ami 2003. októberében repült utoljára, és azóta nem. Ez nem igaz, mert 2003. novemberében repült még egy gép, de az volt az utolsó. Jaj de szép, és az a helyzet, hogy én amióta élek egy ilyen vég nélküli rajongással vagyok ez iránt, a repülőgép iránt, és ez már többször elmondtam ebben az adásban, hogy a legcsodálatosabb tárgy, amit valaha alkottunk, mert hogy benne van minden, amit a technológia tudott, amit a mérnökök, a tudósok, a mindenki össze tudott hozni a 60-as években, és tökéletesen öncélú abban az értelemben, hogy itt mindent alárendeltek annak, hogy baromi gyors legyen, és ez a fajta egyetlen célt szolgáló praktikum teszi olyan csodálatosra ezt a repülőgépet, hogy nem a díszítés miatt ilyen gyönyörű, hanem egész egyszerűen azért, mert ezt jelölte ki számára a közegellenállás, meg az összes fizikai izé, amit le kellett győzni, hogy meg tudják alkotni ezt a csodát. Na? Térjünk át a 244-esre. Hát figyelj, egyértelmű. Tehát ez mi az egyértelmű? Hát a szegény ember Concordja. Tulajdonképpen tehát... igen. És nem is tudod, hogy milyen sok szempontból igazad van, bár... Figyelj, nagyon fontos. Tehát, hogy ezt a szovjetek készítették, ugye? Igen. Kiknek? Tehát, hogy ugye abban az időben, amikor ez elkészült Oroszországban, ki volt erre fizetőképes? Na hát igen. Mert ugye gondolod... Figyelj, milyen érdekes, hogy a te fejedben másodpercek alatt összeálltak azok a kérdések, ami a szovjet urak fejében az Istennek nem akarta a 60-as ugye, években. Ugye, amikor ugye, megrendelték ezt a repülőgépet, tehát hogy Ruscsov volt az, aki azt mondta, ütötte az asztalt a cipőjével, és mondta, hogy nekem kell egy olyan repülőgép, ami a hangsebesség kétszeresével megy, és akkor egymásra néztek a Tupoljevnél, hogy ke? És akkor ilyen MiG-21-esek meg egyebek áttervezésével próbálkoztak, hogy lehetne ezt az izét megcsinálni, és egy csomó problémát meg kell oldaniuk. Például, hogy nem volt sugárfékjük, szóval nem volt az, hogy a hajtóművet fel tudták használni a lassításra, és nem is tudták megoldani ezt a problémát, szóval ez volt az utolsó olyan polgári repülőgép, ami konkrétan fékező ernyővel lassított. De nem csak ez volt a baj, hanem az, hogy szóval, hogyha egy bizonyos sebességnél lassabban szállt legyere, szóval, hogyha nem volt elég nagy a leszállási sebesség, akkor a gép az hajlamos volt így belezuhanni a földbe. Viszont ha túl nagy volt a leszállási sebesség, akkor meg az volt a gond, hogy túlment volna, úgyhogy azokat a kis kocsa szárnyakat ott elől, azokat pontosan azért találták ki, hogy a gép képes legyen ilyen, nem fékező, hanem egyensúlyozó, és így aztán képes volt ilyen 320 km/h is leszállni. De várj, ő akkor ezt nyitotta, amikor kellett. Amikor ugye? Kellett, amikor leszállt, bár még így is sokkal gyorsabban szállt le, mint a Concord, ami nem egy erény. Szóval az nem egy erény, de az erény, hogy fél évvel korábban szállt fel, mint a Concord, sokkal előbb érte el a kétszeres hangsebességet, mint a Concord, és az is egy erény, hogy a mai napig ezt tartja a sebességrekordját az utasszállítóknak 2430 km/h, ami kb. Egy 50-essel haladja meg a Concordét. Amikor is 1967-ben, amikor ezt a sebességet elérte,
18 darab csirke volt a fedélzeten. Ja, nem. Mert ugye valószínűleg nem repültek emberek ezzel a géppel. De repültek ezzel a géppel. Pilótákat leszámítva. Nem, repültek ezzel a géppel, és pont ez volt a baj. Szóval az első látványos repülésére 1973-ban a párizsi légi bemutatón került sor, amikor is a Szovjetunió meg akarta mutatni, hogy ők technológiában mennyivel fejlettebbek a Concorde-nál. És tényleg nagyon sokan kimentek, nagyon sokan fotózták, nagyon sokan érezték, hogy itt ezt az elvtársak ezt nagyon ügyesen összerakták. Az egyetlen problémát az jelentette, hogy a bemutató közben, amikor egy csomó kamera vette, fogta magát és lezuhant és felrobbant az egész. És ez egy rossz omen. Tehát amikor így indítasz egy géptípust, bár arról máig megosztanak a vélemények, hogy ez kinek volt a hibája. Többféle szabotázs elmélete is felmerül. Az egyik az, hogy volt egy Mirage repülőgép a közelben, amiről a franciák elfelejtették értesíteni a Tupolyernek a kapitányát, és könnyen lehet, hogy ő azért rántotta félre a gépet, és kezdett egy nagyon durva manőverbe, hogy elkerülje az ütközést a Mirage-zsal, és emiatt zuhant le. Jaj, ez az orosz verzió, igen. Amennyiben hiszünk az oroszoknak, és hát mi okunk lenne rá, hogy ne higgyünk az oroszoknak. Mondjuk azt utólag a franciák is elismerték, hogy tényleg ott volt a Mirage, de azt mondták, hogy ennek nem volt semmi köze a lezuhanáshoz. Viszont azt állítják, hogy annak már lehetett köze, hogy amikor az orosz mérnökök és a szovjet mérnökök meglátták, hogy mennyire durva a Concorde és mindenre képes, mert az is repkedett már ott, akkor belenyúltak egy kicsit az elektronikába, meg ebbe abba, hogy durvábban tudjon repülni, keményebb manőverre legyen képes a Tupolyev, és azt nem kellett volna, és van egy harmadik verzió, ami nem tudom, hogy a vicces szót lehet-e használni ilyen összefüggésben, főleg, hogy egy csomó lakóépületre zuhant rá, szóval kicsit sem vicces, de az az állítás, hogy olyan szinten ment az ipari kémkedés a szovjetek részéről a Concorde tervezőirodájában, hogy ez már a franciáknak is feltűnt, úgyhogy direkt készítettek olyan terveket, amiben konkrét hibák voltak, hogy azt másolják le, és hogy annak esett áldozatul. Jaj, de várjál, azt mondjuk, hogy akkor házakra esett, ugye? Igen. De azért nagyon valószínűleg kizárhatjuk azt, hogy a franciák csináltak volna ilyet, mert... Hát az valószínűleg kizárhatjuk, de ami tény, hogy nem kellett se Mirage, se Párizs, se semmi ahhoz, hogy ez a gép lezuhanjon, mert hogy ez rendszeresen lezuhant. Ugyanis az történt, hogy... Egy szokás. Rossz szokás. Rossz szokás ennek a repülőgépnek. Jó nézett ki, csak lezuhant. Szóval, hogy átalakították, egy csomó mindent reszelgettek rajta, aztán szolgálatba állították, és 7 hónappal később megint lezuhant egy. Ami nem lezuhanás volt, hanem egy ilyen kényszerleszállás, mert hogy anyagfáradás miatt begyulladt az üzemanyag, füst volt a repülőgépen is, és Moszkva mellett úgy kellett letenni egy mezőre, hogy a kerekeket sem tudták kiengedni, és hogy a pilótafülkében egy csomóan megfulladtak, szóval, hogy ugye elvette az emberek kedvét az utazástól. Eleve azt hiszem, hogy kb. 50 darab olyan út volt, amikor utasokkal szállt fel ez a repülő. De... És most eljutunk oda, amit fel akartál tenni, igen. Kérdés, hogy kirepült, hát ez az a Concorde-on, ugye ott voltak a New York-i, a Párizs és a londoni üzletemberek, de Oroszországban ilyenek nem voltak. Ezért kérdezem. Tehát, hogy nem is nagyon tudták kifizetni az emberek, tehát, hogy ez csak veszteségesen tudott üzemelni. Ráadásul összesen, ha beleveszik azt is, amikor postát szállított meg hasonlókat, 102 repülése volt, és ez alatt 226 hibajelenséget észleltek, 80-at a repülés közben, és ebből a 226-ból 80 az elég súlyos volt ahhoz, hogy a járatot azt le kelljen mondani, tehát, vagy le kellett szállni vele. Szóval igazság Jézus szerint ugye az volt, hogy oké, ezt megcsinálták, pipa volt, van nekünk is egy szuperszónikus gépünk, csak nincs, aki kifizesse, plusz valószínűleg fél évente le fog zuhanni egy abból a 16-ból, amit legyártottunk, úgyhogy... Jó, és akkor hányszor, azt tudjuk, hogy hányszor repült ő utasokkal? 50-szer azt hiszem. 50-szer. Kevesebb, mint 100-szor. Valószínűleg ez a tesztfázis ki ismerült, ez az 50 repülés, mert... Nem, volt tesztfázis, ez akkor volt, amikor már menetrend szerint közlekedett. Alma, Ata és Moszkva között. De kiket vitt ő a Szovjetunióban? Tehát valószínűleg magas pártvezetőket, nem? Hát igen, de biztos, hogy nem akartak Alma Atába ennyien menni a pártvezetésből. Tehát tényleg az volt, hogy mutassuk meg, hogy mi is meg tudjuk csinálni, csak minek, meg hogyan, az ugye a szovjeteknél nem volt de akkor a kérdés. De szomorú. Tehát itt tényleg inkább rákutatásra költötték volna ezt az erőforrást. Hát, vagy a nép, hogy is mondjam, hangulatát másképp is javíthatták volna, mint hogy kétszeres hangsebességgel repülő gépre ültetik őket, hogy aztán lezuhanjanak. Bizony. Figyelj, én értékelem a humort, a német humort meg aztán különösen, de hogy a germán kollégák aljassága az nem ismer határokat, hogy a Concorde-ban ugye éppen menüt rendelt a hölgy, akit odapakoltak, és kaviárt meg egyebeket fogyasztott, itt meg veszi fel az oxigén maszkot, és készül a zuhanásra, hogy ez tényleg sokkal aljasabb bárminél.
amilyen point el lehet sütni itt ezen a repülőgépen. Egyébként nem néz ki rosszabbul semennyivel sem. Nem, azt mondjuk ki, hogy nem néz ki rosszabbul belülről, mint a Concorde. Hát mondjuk úgy néz ki, mintha nem lenne rajta borítás belülről, pedig ugye van. De pont az a, az a furcsa minta teszi érdekessé, igen, a borítás mintája. És nézd meg ezt a WC-t! Hogy ez esküszöm nem csak jobban néz ki, mint a Concorde, hanem ez, ez még ma is megállja a helyét. Igen, szóval tényleg. Mint, hogy egy kicsit ilyen minimalista modern WC-re. De hogy ez tényleg, hogy ez egy bele van koppintva, tehát hogy minden ugyanott van. Hát igen. Ugye ez egy abszolút kopi. Igen. De hát előbb repült, gyorsan kész voltak. Ugye itt most vagy olcsón dolgoznak, vagy gyorsan, vagy jól. És itt valószínűleg az olcsó és a gyorsan történt meg, a jóra már nem volt idő. Na, tessék egy utas, aki nem küzd az életéért. Na jó, de ez viszont több szempontból is science fiction, tehát hogy ez már, amint ránézel, látod, hogy hiteltelen. A Szovjetunióban élő fekete közösség egyik büszke tagját láthatjuk. És mit csinál éppen? Meglepődik, hogy hogy kerül ide. És hova tudodik olyan almahatába? Nem is ismerod senki. Milyen Concorde utasnak lenni? Húzzad fel! Nem akarom, hogy összeérjenek a dolgai. Ja, nem tudom, nincsen. Jó. Hát figyelj, ez sima turista. Ez turista. Én mondtam. Sima turista. Az a jó, szóval a Concorde-nak az volt a nagy előnye, hogy bár a hely nem volt nagyon-nagyon széles, de csak 3,5 órán keresztül kellett elviselni az utastársadat. Nem láttam még repülőgépmotort. Hagytam üvet belülről, de hogy micsoda egy komplexitás van itt, hogy itt mennyi helyen elmehet, mennyi helyen rossz lehet, és hogy ennek ebbe garancia kell, hogy ez működik. Ja. Hogy... Hát a Rolls-Royce-nál értenek az ilyesmihez. Csodálatos, mi? Soha többet hogy... nem repülök, soha. Figyelj, 30 percre innen van egy másik múzeum, ahol van egy 747-es, és egy... Space Shuttle. Nem. Nem, hanem egy Burán. Ja, A szovjet űrrepülő. Ó, bakker. Hát oda most nem tudunk elmenni, de tudunk tanácsot adni a nézőknek, hogyha a közelben járnak, akkor ugorjanak el Speyerbe is, mert erről én olvastam egyébként, hogy aztán egy időben ők kiállítottak egy Buránt is. De hogy ez itt is maradt? Hát ez a közelben maradt és átvitték oda. Úristen. Ó, az egyik legszebb autó, amit valaha gyártottak. Az E-Type. Hát hogyha egyszer meg akarsz lepni valamivel az 50. születésnapomra, akkor most már tudod, hogy mi legyen az. Összefoghattok Dórával, tehát hogyha az vagy közösen adjátok nekem, az is tök jó. Egy Miura, pedig abból alig van néhány. És egy Dino, ez a Diablo. Need for Speedben, a fekete Diablo az első részben. Azzal lehetett a legjobban henteni. Azt nem tudom, hogy kiállta-e a formája az időpróbáját. De ez egy Diablo. Figyeljetek, van az a korábbi adásom az Apafia hétről, amikor Marcikával elmentünk és megnéztük a Lamborghini múzeumot, a Ferrari múzeumot, de hogy elég ide eljönni, mert itt egyszerre, itt van minden, egy F40-es, hihetetlen ez a hely. A kuntás. Ez, ugye? Ez simán ugye? Veri a Diablót, most mondom. Így van. Ilyen volt Puff Daddy-nek a izébe, a Public Enemy Number One, abba a klipbe ilyenben nyomja. Basszus, ha ezt Marcika láthatná. A világ leggyorsabb autója, ami több mint 1000-rel ment, 1040, 1014-jel. Figyelj! Próbáljuk már számszerűsíteni, hogy ez a múzeum mennyire jó egy tízes skálán? Hát tízes. Ugye? Tehát ez a legmegérősebb múzeum a világon, amiben valaha jártunk ebben a témában, azoknak az embereknek, akit érdekel az ilyesmi, és mi olyan emberek vagyunk, hogy minket érdekel az ilyesmi, de ha bárki nem vlogolni jön ide, akkor szálljon rá legalább egy teljes napot, mert ezt úgy lehet nyugiban megnézni. Mi viszont robogunk tovább, és 3 óra múlva meg is érkezünk a csodálatos Luxemburgba. Na gyertek! És meg is jöttük, és figyeljetek!
ez az egész itt Luxemburg. És a holnapi adás az itt fog játszódni ebben a csodálatos országban, ami igen, nem csak egy városállam, bár tulajdonképpen az is, de hogy egy csomó dolog van e körül a város körül. És tudjátok, a videó alatt ott van a szponzorunknak, a Hello utazónak a linkje, arra bökve utasbiztosítást tudtok kötni, ráadásul kedvezményesen, mert van egy spéci promókód is ott csak nektek, és nyilvánvalóan az utasbiztosítás az tök jó jön, hogyha külföldre megyünk, főleg, hogyha autóval megyünk, mert hogy autós utazáshoz jó jöhet például, ha a műszaki meghibásodásra, meg a közlekedési balesetre van segítség, például az autó mentése, elszállítása, megőrzése, vagy a menetképtelen autó hazaszállítása, és ilyeneket is be lehet pipálni. Úgyhogy jó szívvel ajánljuk őket, mi pedig jövünk vissza a holnapi adásban. Sziasztok!